Mikor először lépsz az iskolába, legyen arcodon Jézus nyájassága. Ha látsz közöttük rútat, rongyosat, gyermeki arcot, búbánatosat, ismerd fel benne a korán szenvedőt, öleld magadhoz és gyámolítsad őt. A Gárdonyiban egyszerűen olyan volt, mintha hazajártam volna. Óra közötti 10 percekben is volt egy baráti kör, amivel mindig úgy visszaemlékszem, és ha arra visszaemlékszem, akkor Gárdonyi Géza emlék iskola dobog szívemben. Maga a szellemiség most is nagyon erős. Én ha jövök, akkor hazajövök ide az iskolába. Köszönjük az iskolának még egyszer is, hogy ilyen emberré neveltek bennünket. Nagy szeretettel gondolunk az iskolára, és velem együtt nagyon sokan emlegetik, hogy a további sikeres továbbtanulás alapjait itt kaptuk meg ebbe az iskolába. Győrváros önkormányzata 1921-ben alapította az elődintézményt, a 2-es számú polgári fiúiskolát, hogy vallásos, hazáját szerető, a munkát megbecsülő, embertársakat tisztelni tudó ifjúságot neveljen. A tanítás azonban a győr-nádorvárosi iparos tanoncképző helyiségeiben kezdődött meg. Az intézmény 1924-ben Zeitler Konrád igazgató kezdeményezésére vette fel a Gárdonyi nevet. Hogy ezt az iskolát Gárdonyi Gézáról nevezzék el, csillagfényű gondolat volt. A név vállalás, az egri csillagok írójának világító lelkét vállalni, megtisztelő kötelezettség. Az épület Erdélyi Ferenc műszaki tanácsos tervei alapján készült. A Külső Baros út és a Veselényi utca sarkán büszkén álló új polgári fiúiskola palotájában 1927-ben kezdődött meg a tanítás. Nagy Imre 1927. 1927-ben nyitotta meg az iskola kapuit. Az első között voltam, aki az iskolába jártam. Hát a gyárvárosi iskola után, ami nem volt ugyan egy rossz iskola, és eléggé szép és korszerű volt az abban időben is, a tornaterem, ahol kellemes öltöző volt, fürdő volt, le lehetett vetkőzni tornaruhára, tornaterembe tornázni. Hát ez egy nagy élmény volt akkor a számomra. Osztályfőnököm Sámson József tanár úr volt az első A-ban, aki később a serkészek csapatnak a parancsnoka is volt. Tanárok közül a legjobban megkedveltem a későbbiekben, a harmadik, negyedikben osztályfőnökömet, Varga József tanárat, a K. Varga József tanárat, aki mellém oltotta a irodalom szeretetet, a könyv szeretetet és az együttérző szeretetet az osztályon belül. Kellemes emlékek fűződnek az osztálytársaim közül a Pados Jóskára, aki szintén gyárvárosi volt, és hát együtt jártunk. Ő volt tulajdonképpen a negyedik osztályban, amikor jártunk, az önképző körnek is a vezetője, és ő nyerte, Pados Jóska barátom, a Petőfi emlékdíjat is annak idején. Dr. Horváth Tibor, 1939. Én itt születtem, ebben az épületben, és ebben a tanteremben, amely előtt itt hálószoba volt. Szüleim itt laktak,
édesapám itt volt az iskola hivatalsegéde. És ugye akkor a gyerekek lakásban születtek, és 1928-ban ezen a helyen születtem én, és itt éltem jó néhány évig. És iskolai tanulmányaim egy részét is itt végeztem, 4 évet a polgáriskolába jártam, 39-től 43-ig. És a kötődése a családnak miért azért érdekes, mert 2 fivérem is ide járt iskolába. Tehát apám, 2 fivérem és én 4-en kötődünk a Gárdonyi Géza iskolába. És ugye ezen az ablakon néztünk ki, és kicsi gyerekként a 10 percekben gyönyörködtünk, majd diákként pedig itt futkostam a tanítás közötti szünetekben, amely nagyon rövidnek tűnt, hiszen akkor 50 percesek voltak a tanítási órák, és 10 perces szünet. Ha a tanáraink megértők voltak, akkor néhány perccel hosszabb volt a szünet, mert látták, hogy sokat fotbalozunk a kavicsos területen. Tetszett az, hogy minden bútor újszerűnek tűnt, akkor nem rongáltuk a felszereléseket. A kapott könyvtári könyvek és a felszerelések, a rajztanterem, akkor a kémiai terem óriási, magas technikát mutatott számunkra, tehát mindig ámulattal töltöttük el ezt az időt. Az, hogy tornaterem is volt, később visszaemlékezésem során is azt láttam, hogy az egyik legmodernebb iskola volt. Ha már ezt a szót hallom, hogy Gárdonyi, tényleg hevesebben dobog a szívem, hiszen itt dőlt el, hogy tanító, tanár leszek. A tanító egyéniséget itt alakították ki bennem, a kedvet a tanuláshoz. Itt kaptam meg ehhez a gyorsítást. Sejteső 1938. 1938 őszén kezdtem el a tanulmányaimat itt a Gárdonyi polgári iskolában, amikor Keresztély Gyula volt az igazgatónk, és áldott emlékű dr. Jákóné, Márk Emma osztályfőnökünk irányítása alatt. Volt hittanárunk, Pető Miklós főtisztelendő úrnak, nagyon bevett és jó szokása volt, hogy a köszöntő dicsértesség után és az imádság elmondása után végigjárta a padsorokat, és 2 tenyerét jobbra-balra kitartva mondogatta az állandó mondandóját, hogy adjatok a vakoknak, adjatok a sáncáknak, adjatok a feketéknek, adjatok a sárgáknak, adjatok a nehéz sorba lévő harmadik világ embereinek, gyerekeinek. És ilyen alkalommal a leesett gombtól kezdve a sztaniol papírig, a tükörtől az üvegig, a ceruza maradványtól a színes maradványig szinte mindent elfogadott, amit úgy tudom, hogy a győri karmelita rendháznak valami missziós tevékenysége révén juttattak el állítólag a harmadik világ országaiba. Én, mint 9 gyerekes családnak a 4. tagja, elég szerény körülmények között éltünk, apám is iskolaszolga pedagógus volt, és gyakran előfordult, hogy nem tudtam semmit a tenyerébe tenni hozott ajándékként. Fölfigyelt erre, és számon kérte, és kénytelen voltam megmagyarázni a főtisztelendő úrnak, hogy nálunk bizony leesett gomb nem marad, mert vagy anyám, vagy a lánytestvérek, vagy magunk is fölvárjuk, alkalmazzuk, fölhasználjuk,
csokoládéhoz nem nagyon jutunk, tört tükör, egyéb nincs, a ceruzát is elhasználjuk, ameddig csak lehet. Ettől fogva a hittanórára történő beérkezése előtt, nekem az osztálytermünkbe, amelyik előtt most állunk, úgy kellett várnom az ő érkezését, hogy a sarokba álltam kint, arccal a fal felé fordulva. Ez a téma azért érdekes, mert úgy emlékszem, általában hittanóra után következett vagy a történelem, vagy a földrajzóra, és ennek a lefolytatása érdekében, vagy az akkori pedagógus segítségével a hetes, az osztálynak a heti fölügyelője, a térképeket minden alkalommal ki kellett helyezze a falra. Én tehát, mind a arccal a fal felé állva, elkezdtem az első időktől a térképek tanulmányozását. Ennek köszönhetem talán azt, de nagyrészt mondhatom biztonsággal azt, hogy úgy megismertem az egész világot, a történelmi időktől kezdve az aktuális földrajzi helyzetekig, hogy még ma is büszkén bevallom, még akár bekötött szemmel is lerajzolom az egész világ minden döntő momentumát, minden földrészét, annak minden hegyét, folyóját, barlangját, tengerpartját, kikötőit és a többi. Míg nem egy alkalommal hallottam a felszólítását főtisztelendő úrunknak, na sej, akkor folytasd. Hát mind akit gumikalapáccsal felbecsaptak, úgy éreztem magamat, akkor eszméltem, hogy hoppá, hát hiszen hittanórán vagyok, és nem utazom a világot csak úgy szárnyasként szabadon. Nem tudtam, hogy miről van szó, és ettől fogva további büntetésem, mondhatom nyugodtan így, az lett, hogy ha valamelyik osztálytársam a föltett kérdésre nem tudta akár a katekizmus, akár a Biblia, vagy bárminek a magyarázatát, válaszát megadni, én automatikusan folytatni kellett, hogy folytassam a feleletet. Az elmondottak ellenére nagyon jó tanár és diák kapcsolat alakult ki köztünk, amennyire már az lehetett a hátralévő tanulási idő alatt. Következtében a hitoktatóm még a jelentkezésemet is elküldte, mikor megtudta, hogy misszionárius szándékaim vannak, a jezsuita rendben valahova délvidékre, amit akkor csatoltak vissza. Végül is az új iskolámnak, a felsőkereskedelmi igazgatójának a javaslatára szüleimmel megbeszélve visszakérte a jelentkezésemet, és a felsőkereskedelemben végeztem az első tanulmányomat. Így nem lettem hittérítő, de világjáró lettem, mert 33 országot sikerült bejárnom, lényegében annak következtében, hogy nagyon érdekelt a földrajz, a történelem, volt benne részem, köszönhetem ezt nagyrészt szüleimen, tanáraimon kívül Pető Miklós volt hitoktatónknak is. Gesztesi József, első A, 1939. 1939. szeptember 1-én léptem át a győri Gárdonyi Géza polgári fiúiskola kapuját, és 4 esztendőt töltöttem itt, örök emlék marad a számomra. Osztályfőnököm 4 évig Jákóné Márk Emma volt, aki anyai szeretettel gondozott bennünket. A földrajz biológia iránti érdeklődésemet ő, illetve Kondor tanár úr alapozta meg, de igazságtalan lennék, ha nem szólnék Sámson tanár úrról, aki a magyar irodalom és történelem ismereteit hintette el közöttünk. Az iskola értékét azt határozza meg, hogy mennyire motiválja a gyerekeket a továbbtanulásban. Ez az 1939-es évfolyam, nem tudom a többi évfolyam tekintetében milyen eredmények voltak, de ez 80%-ban tovább tanult, főiskolákon, egyetemeken, és itt a megyében és a környező helyeken nagyon sokan ennek a 39-es évfolyamnak körülbelül 25%-a komoly vezető pozícióba került. Az ipar, a kultúra, a kereskedelem és a többi az élet különböző területein.
Az emlékek között vannak kellemetlenek is, ami nem az iskolához, hanem az akkori helyzethez fűződik. Mint tudjuk, 1939-ben indult meg a második világháború, pontosan azon a napon, amikor itt az iskola kapuját átléptük. És mind a 4 esztendőt átlengte ez a háborús hangulat, tanáraink közül többen bevonultak, többek között az általam nagyon szeretett és tisztelt Kondor István, aki aztán szerencsésen visszatért, és egy nagyon kedves emlék a számomra, hiszen ő már nincs közöttünk, hogy a Győri Tanítóképző Főiskolán kollégák lehettünk. Ő mindig szeretettel gondolt arra az iskolára, ahol ő tanított, és ahol én meg az ő tanítványa voltam. Györkövics Tibor, iskolanyitogató. Iskola, iskola, ki a csoda jár oda? A takács, a kovács, a kőműves meg az ács, a kardjával odajár, kese lovon a huszár. Itt tanulta meg az át és a matematikát. Itt tanulta meg az ót, mennyi szálat von a pók. Itt tanulta meg az ít, hogy a rózsa kivirít. Hogyan írja le az út, s a Dunántúl csupa púp. Pörögtek az ők, mint a fényes köszörűk. Itt kezdte a hóember, jaj de szép a december. Itt sütötte meg a pék a legelső kenyerét. Itt tanulta meg a csősz, mikor sárgul meg az ősz. Minden ember itt tanulta meg, hogy mennyit ér a munka. Ét is, bét is, cét is, itt tanulok én is. Boros Károly, első A, 1941. Elég szigorú volt az iskola, az igazgatónk is, meg az osztályfőnökünk is, Bencsi Margit volt. Megszervezték az iskolában, hogy ismétlődően visszatérő volt, hogy bicikliztünk, egy biciklis kirándulás. Hát akinek nem volt bicikléje, az kölcsönkért, mert mindenkinek nem volt. Én is kölcsönbiciklivel indultam el, és egy szép napfényes őszi napon elindultunk Sokoró vidékre, bicikliztünk, közben megálltunk, pihentünk, 10 órait ettünk, és a végén kikötöttünk egy kedves kis faluba, Sokoró-Pátkán, ahol nagy szeretettel fogadtak bennünket. Ott a templom közelében, úgy emlékszem, valamilyen kis tér volt, ahol leraktuk a bicikliket, és a falusiak, hát főleg nénik, meg lányok, mert ugye a férfiak azok dolgoztak, ahogy mondták, hát körbefogtak bennünket, és mi előadtunk néhány népdalt, amit itt az iskolában az énekkar megtanult, és nagy sikert arattunk vele. Elővettük a furujánkat, és elfurujáztunk egy-két akkor népszerű katonadalt és népdalt, és utána jött a meglepetés, meghívtak bennünket egy kukoricafosztásra, egy nagy pajta épületbe, ahova elmentünk, aztán kinek jutott ülőhely, kinek nem, de sámli az mindenkinek volt tulajdonképpen. Nagy kosárba elénk rakták a kukoricát, és mutatták, hogy hogy tépkedjük le a héját a kukoricáról, hova dobjuk a héját, és hova a megfosztott kukoricát. És közben folyt a mese,
a falu történetéről meséltek, énekeltek a jelenlévő asszonyok, lányok, mi meg viszonoztuk, mi is közbeénekeltünk néhányat, és egy nagyon kellemes, vidám délutánt ott töltöttünk. Közben volt egy uzsonnaszünet, ki mit hozott, még volt maradék, azt elfogyasztottuk. Zsíros kenyérrel falusiak is megkínáltak bennünket. Hát hoztak egy kis innivalót, aki az tejet szerette, az megkóstolhatta a falusi tejet, és utána nagy örömmel, békességben, nyugalomban elköszöntünk a falusiaktól, felültünk a kerékpárra, és irány haza. Amit kaptunk tőlük, az utólag az élet igazolta, hogy nagyon alapos volt és eredményes volt, mert az összes többi pályafutásom, ami utána bekövetkezett, tulajdonképpen arra a 4 évre épült, amit 41-től 44-ig itt az iskolában lezajlott. A körfolyosót Pandur József győri festőművész pannói díszítik. Az olajjal vászonra festett történelmi témájú táblaképek Árpád fejedelmet, Szent Istvánt, Szent Lászlót, Mátyás királyt, II. Rákóczi Ferencet, Széchenyi Istvánt, valamint a pozsonyi várat szemlélő cserkészeket ábrázolják. Sternadinc Iván, 1942. Előttem van a följáratnál jobb oldalt lévő festmény, Bóbik tanár úr a cserkészekkel, ahogy mutatja a tájat. Most is előttem van. Előttem van a folyosó végén lévő WC, ahol suttyomba cigarettáztunk. A Gárdonyi iskola, ahol a fegyelem és a rend természetes dolog volt, szinte abba éreztük jól magunkat, a rendbe és a fegyelembe. Itt tudott kiteljesedni a tanuló képessége, mi képességeink, és mindez jó kedv között valósult meg. Ő, akiről szólok, Simon József tanár úr, a Gárdonyi polgári iskola tanára volt 1944-ben, ahol én akkor a 3. osztályba jártam. Ő biológiát tanított, és mi már megfigyeltük a megfelelő, pontosabban nekünk már megszokott mozdulatait, így tudtuk, hogy az osztálykönyvre ráteszi és irataira ráteszi a kalapját, amit már korábban figyeltünk, hiszen láttuk rajta egy molyrágta nyílást, amin mindig a nap sugarai áthatoltak. Hát egy alkalommal, amikor a tanár úr éppen a táblára írt, az első padban lévő, nevére már nem emlékszem, tanuló megfogta a kalapot, és óvatosan a nyitott ablak kilincsére tette. Nos, mi vártuk a fejleményt. Hát, amikor óra vége volt, tanár úr a megszokott mozdulattal odalépett, osztálykönyvet becsukva, nyúlt a kalapjáért, nem találja a kalapot. Keresi, végül az egyik keres egy sugarat, mert a sugár mindig előtte vetődött el. Nos, megtalálta a kalapot, mi most behúztuk fülünket, szinte a pad alá bújva figyeltük, mi következik. Nos, nem történt különösen semmi, hiszen ő jó derült rajta, mind ahogyan mi is. Mikor föloldottunk, hogy ennek nem lett különös következménye, együtt hahotázva nevettünk az eseményen. Rákóczi Lajos, első B. 1942. szeptemberében léptem át először az iskola kapuját. Nagyon meglepett a lépcsőháznak a csodás szép festményei, és a iskola területén belül látható
többi festmény is. Az iskolában szinte feltűnő rend volt, csodálatos tisztaság, és szerencsémre ide kerülhettem ebbe az osztályba. Azért mondom, hogy szerencsémre, mert ez az osztály végigkísért bennünket egészen a 4. Még egy nagy szerencsém, hogy az osztályfőnököm Simon tanár úr lett. Én ide kerültem erre a helyre, ahol jelenleg is ülök. Abban az időben az osztályok létszáma ma már szinte hihetetlen, 50 fő volt. Volt az A-osztályban is, meg a B-osztály. Én B-osztályos tanuló voltam, és csodáljuk mai szemmel is, hogy az akkori tanárurak hogy tudtak ilyen létszámú osztályt tanítani. Mindig volt mindenre idő. Elmagyarázták az új anyagot, kikérdeztek bennünket, házi feladatot feladták, és ellenőriztük a házi feladatokat. És mindenre maradt idő. Csodálatos dolog volt, igaz, hogy talán ez a fegyelemnek is köszönhető. Nem volt kiabálás, nem volt rendetlenkedés. Az osztályban mi is tisztelettel voltunk a tanárok után, ugyanis ők nagy tudású emberek voltak. Az én osztályfőnököm, mint említettem, Simon tanár úr volt, aki mennyiségtant és természettant tanított. Hát az mai nyelvre lefordítva matematika és vegytan. Voltak neki érdekes tulajdonsága is, mivel öreg legény volt, vele járójai is akadtak. Többek között a folyosón úgy közlekedett, hogy ment egyenesen, és a kanyarba, mint a katonák, befordult, és derékszögbe vette a kanyart. Volt olyan eset, hogy a bükkfáról tanultunk, mert ő növény- és állattant is tanított, és hát nagy kuncogás tört ki az osztályba, és akkor ő csak nézett, hogy mit is nevetünk. Nem szólt különösebbet érte, de ez volt az ő beceneve, bükkfa, és hát ezért tört ki a nevetés az osztályba. Finta Lajos, 1946. 1946-ban kerültem a Gárdonyi iskolába, egész véletlenül. Ugye a 4. elemit én a Szent Imre iskolába végeztem a háború után, aztán utána következett volna az első gimnáziumi osztály, és Révaiba iratkoztunk be. Ami történt, az tulajdonképpen nem csak velem történt, hanem egy egész 30-valahány ifjú csemetével, mert ott álltunk a Révai előtti téren, és akkor mondták, hogy na ez az osztály megy a Gárdonyiba. Beálltunk a tornaterem megfelelő pontjára, udvar felőli ajtón mentünk be, és ettől kezdve gárdonyis diákok lettünk. Remek tanáraink voltak, remek osztálytársaim is voltak. Tomor Bence, az iskola legjobb tanulója, ült az első padba előttem a bal oldalon, mellette Németh Ottó, aztán mellettem a Salamon Nándi. Aztán olyan tanáraink voltak, mint az osztályfőnök, a Simon Jóska bácsi, akit mi diákok Bigfának csúfoltunk. Aztán Pechemre ezt a nevet én megkaptam később, mert én is olyan szögletes módon, szóval precízen, pontosan éltem, tartottam magamat gyerekfejjel is. Aztán remek ember volt a Kondor István tanár úr, aki aztán később a tanítóképzőbe osztályfőnököm lett, tehát a sors összehozott bennünket, vagy éppen mondhatnám, vagy mondhatom is, Nagy János, a remek magyar tanárt, akivel megint összekerültem a tanítóképzőben. Aztán volt olyan tanárunk, mint a Komáromi Pista bácsi, aki később a Gyárvárosi iskolában egy időre igazgatóm lett, amikor együtt tanítottunk. Úgyhogy hál' Isten sok jeles
személyiség, akik fogalmak voltak annak idején a város pedagógus társadalmában, mint például Bálint Géza, a Pajtikám. Egyik legkedvesebb, legszebb emlékeim a Gárdanyis bálok voltak, mert voltak. Hiába általános iskolások voltunk, de minden évben megtartottuk a téli, nem is annyira farsangi, de hogy farsang közeli bálainkat, és hát ahhoz ugye bor is kellett, nem nekünk, hanem hát a vendégeknek, a szülőknek, és szánkóval emlékezem arra, hogy egyik alkalommal nagy hó volt, és szánkóval mentünk, valamilyen hordószerűséget húztunk át a ma is működő badacsonyi borgazdaság telepére, oda a Kis-Duna mellé, és onnan hoztuk a finom vörös, meg a finom fehér bort, amit aztán a szüleink jó ízléssel és kedvel elfogyasztottak annak idején. Mi meg közben, hát, ahogy ma mondják, bulisztunk. Nagy Mihály Pétrefi néni 1950. szeptemberétől tanítottam én itt, 1960. szeptemberéig. Nagyon boldog voltam, mikor átléptem ezt a kaput. És elénekeltem magamba, hogy rácsos kapu, rácsos ablak. Befogadsz-e engem? Vajon meddig tárod ki az ajtókapudat? Igazán meddig ölelsz engem? Aztán hát 10 év lett belőle. Szakfelügyeleti látogatást kaptam kémia órára, ugye? És hát a víznek az erejét a forralással kapcsolatban az volt az anyag. Hát ugye kémia vagy kémcsőbe tettem ugye egy kis vizet, meg bele egy dugót, ugye és hevítettem, hogy ugye a hő következtében a víznek mekkora ereje van. Most tessék elképzelni, hátul ugye kémia szakos tanárok, minden ott, és akkor hát a dugó nem akar kijönni, és az egyik gyerek, de ne tessék megbotránkodni, de hangosan fölkiáltottam. Mondom, egy kis türelmet, még úgy látszik, nem érte el a hőfokot. És erre a gyereknek basszik ki. És abban a pillanatban kiadok. Hát ott a kollégák hátul majdnem megszakadtak, de a gyerekek is, de hát én is nem is tudtam most, hogy mit csináljak, hogy szidjam ezt a gyereket, vagy, de egy akkorát tényleg, hogy még a mennyezetig is fölrepült a dugón. De hangosan, teljesen tudja ezért kijönni. Hát ez volt egy rendkívüli emlékezetes kémiaórám, mert ahányszor találkoztam ugye vidéki kollégákkal, mindig mondták, hogy na mi van a dugóval. Ospát Erzsébet, Zsémbes Zsófi ébredése. Hol az oknim? Hol lehet? Megették az egerek. Már mióta keresem? Sehol, sehol nem lelem. Ó, te bitang, meg vagy végre? Felmászott a hintaszékre. A cipőmre tettem pedig. Milyen rosszul viselkedik? Hát a cipőm hol van? Világgá ment nagy titokban. Vagy csak bújócskázik velem? Nosza, őt is kereshetem. Megvan, el sem szaladt. Itt kuksolni, az ágy alatt. Előkerült, de hogyan? Piszkosan és porosan. Jaj, a szoknyám, rakott szoknyám, te is szégyent hozol csak rám. A földön van a helyed. Mondd, ki tette ezt veled?
A szél fújt le, vagy ki más? Nem. A szél nem hibás, még csak be sem surralhatott. Úgy bezárták az ablakot. Szép szalagom, milyen gyűrött! Ilyet többé el nem tűrök. Miért nem mondta nekem senki, hogy a hajamból vegyelek ki? Tűvé tettem szobám ágyam, amíg mindent megtaláltam. Mit is tegyek? Hova legyek? Mennyi gondom van veletek? Ti mi hasznák? Rendetlenek. Kiveselom szalagom, libeg lobog hajamon, cipőm ragyog, mosolyog rám, leporolom rakott szoknyám. Ennyi munka, alig győzöm, csoda hát, ha zsörtölődöm. Amikor 1955-ben a bátyáimmal együtt ide jártunk a Gárdonyi iskolába, én első osztályos voltam, kisebbik bátyám 5-es, legidősebb bátyám 8-as volt. És az udvaron szünetbe a nagyobbik bátyám összeszólalkozott valakivel, és összeverekedtek. Mi a két öccsi megláttuk, hogy verekszik a nagyobbik bátyám, és védelmére keltünk. És egy ilyen kis kupac verekedés kerekedett ki belőle, amit meglátott az udvaron ügyeletet tartó pedellus, és a János bácsi elkapta a 3 Bálint fiút, akiknek az apukája itt tanított, sőt, igazgató helyettes volt, fölvitt bennünket a portaszobába, a főbejárat mellettibe, mind a 3-unkat lehajoltatott, és olyan alaposan kaptunk pálcával a fenekünkre, hogy megjegyeztük azt, hogy még az igazgató helyettes, a tanár úr fiáinak sem szabad itt verekedésben részt venni. Itt csak egy dolog volt mindenkinek a célja, a hitvallásuk, a pedagógiai munkájuknak a elvégzése maradéktalanul. Hát hadd idézzek itt egy írásból, édesapám pedagógiai hitvallásával kapcsolatban egy rövid idézetet olvasnék fel, mert fejből annyira nem tudom. Azt mondja az apu, azt mondja, hogy szerettük az iskolánkat, a fiatalságot, tiszteltük a tanítványainkat. Miért ne tettük volna, hiszen nem voltak rossz gyerekek, csupa jót hoztak otthonról, értéket, amire építhettünk. Én magam maradéktalanul bíztam tanítványaimban, szerettem tanítani és játszani velük. Az 50-es évek elején jelentős találmányomnak tartottam annak a módszernak a bevezetését, amelynek a lényege volt, hogy az ifjúság vegye birtokba az iskolát, és vigyázzon rá. Aki ezt a hitvallást magáévá tette pedagógiai munkájában, Bálint Géza, az édesapám, és készültem erre az interjúra, még öltözéki értelemben is, mert ez a zakó, ami rajtam van, édesapám ruhadarabja volt, ami egyetlen, és még rám jön, mert más volt az alkata. Pécsi Sarolta. Harmadikas voltam 48-ban, amikor ide kerültem a Gárdonyi iskolába, a Szent Imréből,
mert akkortól lehetett az, hogy az iskolába lányok is jöhettek, és így harmadikasként osztálytársak lettünk, talán még egymás mellett is ültünk. Göndös Szilvia. Apukám, Göndös József volt az iskolának az igazgatója, akkor került ide, amikor a polgári iskola átalakult általános iskolává. Úgyhogy én az első diákja voltam tulajdonképpen az általános iskolának. Én elsőtől kezdve jöttem, és nagyon jól éreztem magam. Az volt a hátrányom, hogy mivel az igazgató volt az édesapám, mindenben a legjobbat kellett nyújtanom. Nekem harmadik osztályban vették ki a mandulámat. És ugye mivel ez a 46-50-es évek között van, volt ez az időszak, hát déli gyümölcsről szó se esett. Na most, amikor kivették a mandulámat, a Piri néni, az elsős tanítónéni, első, második, harmadikas tanítónéni jött látogatóba, és 3 narancsot valahonnan tudott nekem szerezni, és azzal ajándékozott meg. Úgyhogy ezt soha nem tudom elfelejteni, ezt a kedvességét ő neki. Nekem a legkedvesebb volt a 8-as osztályfőnököm, akivel éppen ebben az osztályban dolgoztunk együtt, a dr. Szilasi Istvánné, Özséb volt a keresztneve, de nem, ezt azért így ő nem használta, tanárnőnek szólítottuk. Én annak ellenére is, meg a többiek is annak ellenére tanárnőnek szólítottuk, hogy én például a családomon keresztül személyesen is őt már korábban ismertem, de ezt ő így nem éreztette, hogy te kivétel vagy, mert az apukádat, anyukádat ismerem. Ő irodalmat tanított, és azt tudom, hogy nagyon művelt asszony volt, és nagyon szerette, ha valaki pluszt is magába szed, és az irodalmi műveltségünket nagyon igyekezett kitágítani azzal, hogy például rengeteg könyvet ajánlott. Színházba jártunk. Színház szervezés volt, és abban az időben, még a régi színházban meg volt oldalt a páholy. Jaj, de szerettük. És ez annyira kellemes emlék volt, hogy onnan egész közelről tudtuk az iskolába. Ugye, az nekünk félre volt téve a Gárdonyi iskolának, az a délután vagy este, és akkor oldalról nézhettük egész közelről a színészeket. Úgyhogy ez egy nagyon kellemes emlék a diák évekből. Nekem meg a szüreti mulatságban, ugye gyerekként akkor azt tetszett, hogy föl volt a terem díszítve, ugye lógtak a szőlőfürtök, és akkor így utólag visszaemlékezve óriási ricsaj volt, sokszor szerintem nem is hallottuk egymás hangját, ugye ment a színpadon az előadás, valamiféle előadás volt, ami akkor nekünk olyan fontos volt, de nagyon jól éreztük magunkat, táncoltunk, volt zongora, és akkor ott jó magam is ott klimpíroztam, vagy zongoráztam, nem tudom azt akkor, hogy lehetett hívni. Emlékszem rá, hogy szerepeltünk, és a Földi Benedek szintén osztálytársunk volt, aki most a Grazba került jó pár évvel ezelőtt, és ott művészeti vezető lett a Gráci Operaházban, és akkor is már olyan kis szerelmi kapcsolatok alakultak ki az osztályon belül, és akkor nekem az első szerelmem volt a Földi Bence, kis picikek, hát ugye első-másodikban, és szerepeltünk, mert minden évben, mikor voltak ezek az összejövetelek, akkor ugye előtte kellett műsort tanulnunk. És tudom, volt egy ilyen nagy alvósbabám, és akkor azzal az alvósbabával már a versen nem emlékszem, de valamilyen altató dologgal kapcsolatban lehetett, mert az volt az ölembe, és azt ringattam.
Amikor én ide kerültem, ugye, hogy az lenni szokott, mikor új embert vár valahova a házigazda, akkor próbál rendet csinálni maga körül. Benne az épületben rend is volt, de amit onnan kiraktak, kidobáltak, az mind kinn a szemétben volt az udvaron. És amikor én ide először vagy másodszor bejöttem, úgy körülnézni, akkor soha nem felejtem el, egy fürdőkádba sok-sok szemét között megpillantottam az órát. Igen ám, de ez rögtön arra ösztönzött, hogy akkor itt körül kell nézni, hát ha más valami értéket is találunk. Találtunk is az iskola pannóinak néhány vászon darabja szintén a szemét között. Egy idő után szülői segítséggel, szülői munkaközösség segítségével sikerült összeszedni a dolgokat, és sikerült a felújítást megoldani, ami azt hiszem, hogy páratlan érték. Nagyon szép emlékek jutnak róla eszembe. Csodálatos énekkara volt az iskolának, Méhes Károlyné vezette az énekkart, aranyérmes énekkar volt. A rádióban is szerepeltek egy alkalommal, és az énekkarosaink ezt a nyakkendőt hordták. Egy jelvény az iskoláról. Ezt Mészáros Tibor közreműködésével vagy tervezésével készült, azt már nem tudom, hogy aztán ki csinálta, de ezt hordták a tanulóink. Nagyon büszkék voltak rá, ezt a jelvényt mindig úttörő avatáskor kapták. És minden ünnepségen, minden jeles iskolai eseményen ezt hordtuk. Ez egy gárdonyi plakett, most itt hagyom az iskolának ezeket a tárgyakat, ez pedig Petőfiről egy talpra magyar híj a haza idézet. A gyerekek nevére még emlékszem, akiktől én kaptam ezt akkor, Oros Krisztián és Bulkai Lajos voltak. Megyek az utcán, és rám köszönnek. Csókolom, Heli néni, hogy tetszik lenni? Na mondd, ki vagy! És akkor ugye kiderül, hogy a Gárdonyiból ismerjük egymást, és akiknek az életútjáról tudok, mert sokéról tudok azért, mindegyik nagyon tekintélyes, nagyon szép, nagyon értékes életutat járt be, és nagyon eredményesen végzi a munkáját. Gárdonyi Géza meséje, Megjárta Jancsi. Jancsi az apjával kapált. Bizony nem könnyű dolog a kapálás. Jancsi megtörölte a homlokát, és azt mondta az apjának: édesapám, de jó lenne, hogyha kutya volnék. Hát légy, mondja az apja. Próbáld meg. Jancsi elkergette a majos kutyát a fa alól, és maga feküdt oda. Onnan nézte, hogy hogyan kapál az apja. Délfelé járt az idő, és Jancsinak majd kiugrott a szeme az éjségtől. Végén csak nagy nehezen megérkezik az ebéd. Bableves, kiáltott fel Jancsi örvendően. Csip, mondja az apja. Kutyák nem beszélnek. És megette a levest. Hát én nem kapok, mondja Jancsi. Csip, beálltál kutyának, és már kihallott olyat, hogy valaki bablevest ad a kutyájának. Azzal megette az egész tányérlevest. Aztán jött a főzelék. Jancsi megint felkiáltott örvendően. Babfőzelék, benne volt a hús. Az apja megint lecsöndesítette. Jancsi hallgatott.
de szomorúan. Hát, az apja be is kanalazta. A húst is megette belőle, a csontot pedig odadobta Jancsinak, de Jancsi akkor már sírva fakadt. Nem akarok többet kutya lenni, inkább visszamegyek emberbe, mert hogyha még mindig kutya leszek, akkor még nem jut a tésztából sem. Így került ki Jancsi a kutyaságból. Luka Istvánné, 1964. Több mint 40 évvel ezelőtt pályakezdő tanárként érkeztem a neves intézménybe. A Gárdonyinak akkor is rangja volt ebben a városban. Ezért, és azért is még, mert édesapám az elsők között végzett itt polgáris diákként, meghatott voltam. Amikor én elkezdtem itt tanítani, csak ez az épület állt, ez a régi épület. Ma tanár és diák el sem tudja képzelni az akkori viszonyokat. Váltott műszakban tanítottunk délelőtt, délután, és szombaton is volt tanítás még. Az osztályokban 40-42 tanuló járt. 36 éven át, tehát a pályámon végig itt tanítottam magyart és történelmet. Legszebb feladatomnak, legnagyobb örömömnek azt éreztem, amikor a gyerekek között, tanítványaim között lehettem. Olyan kiadványok kerültek ki az iskolából, és kerültek a gyerekek, a tanulók kezébe, ez 93-ban, mint a Gárdonyisok olvasókönyve, és csak azokat említenék, amelyekben én is közreműködtem, és a 75 éves évfordulóra elkészített tablósorozata, iskolatörténet feldolgozása, és a rajzaikról, a Gárdonyisok rajzaikról összeállított kiadvány, a Rügyfakadás, a Gárdonyisok verseit tartalmazó kis könyvecske, és az iskola újságot, tehát hagyományként kiadni. A 75 éves évfordulóra készült a jubileumi kiadványa, sok mindent a gyerekek munkáival, hát hiszen igazán egy iskola életét azért a gyerekek munkái hozzák és adják, és ezzel az újsággal országos pályázaton is nyertünk. Ha az elmúlt évekre visszagondolok, mindig jó érzéssel teszem azt, és jó szívvel emlékezem a kollégáim többségére, tanítványaimra is, és öröm ma is találkozni velük, és visszaidézni a régi gárdonyis éveket. Azért állunk itt a tornateremben, mert testnevelőként kezdtem győri pályafutásomat. Eszembe jutnak a gárdonyi napok, a gárdonyi kupa, a szaktárgyi versenyek, iskolagyűlések és a bakonyi túrák, ahol egy alkalommal 2 gyerek elkeveredett a bakonyba. Mennyi izgalommal kerestük őket, szerencsésen megkerültek, és megvárt bennünket a különvonat is. Szeretem az iskolát, szeretem a gyerekeket, hiszen a mai napig is a 2., 3., 4. osztályos fiúk kézilabda edzőjeként visszajárok ide. Úgy hiszem, hogy gárdonyisnak lenni rangot, elismertséget jelentett és jelent a mai napig is, tanárnak és diáknak egyaránt. Az 1967-68-as tanévben új 4 szintes épületszárnnyal bővült az iskola, amely a Bartók Béla útról nyílik. A 2 épületet 1971-ben az úgynevezett összekötő folyosóval kapcsolták össze.
1968 és 1976 között jártam a Gárdonyi Géza általános iskolába. Az alsós tanítónéném Németh Gyuláné Gizinéni volt, a felsős osztályfőnököm Truka Istvánné volt. Mind a kettő rettentő szép emlékek fűznek mindkettő pedagógushoz. Nagyon sok gondjuk volt velem, egyrészt azért, mert talán egy kicsit korán kerültem iskolába, mert augusztusi gyerek voltam, egy kicsit túlmozgásos voltam, nehezen figyeltem. Másrészt annyi előéletem volt, hogy mi falun laktunk korábban Győrzámolyon, és a nővérem 2 évvel idősebb volt, és én bejártam vele az iskolába. Tehát úgy nagyjából írni, olvasni nagyjából tudtam, és elég nehéz volt azokat a hibákat kijavítani, amit a számunkérés nélkül írás, olvasás, tanulás belém rögzített. Nem voltam egy jó gyerek, mert nehezen tudtam figyelni az órán, mindemellett, hogy jó tanuló voltam, tehát alapvetően másodévben voltam egyedül kitűnő, a többi években ilyen 4,8-es átlagom volt. A legtöbb beírásom is másodéven volt, az 15 darab volt, megvan még a bizonyítványom, vagy az ellenőrző könyvem. Én sportoltam, judóztam gyakorlatilag 70-től kezdve, és nagyon sokat verekedtem, és ezért elég sok beírást kaptam. Ami a legemlékezetesebb volt, az azt hiszem, hogy 7. osztályos koromban történt, amikor a Szörényi tanárnő, a földrajztanár behozta a süvegcukrot, amit nagy nehezen a Kabai cukorgyárból szerzett, és mutatta, körbeadta a gyerekeknek, hogy ez milyen nagy relikvia és milyen nehezen szerezte. És hát az földrajz nem volt kedvenc tárgyaim közé tartozott, ezért fogtam és megettem a fél süvegcukrot, aminek Szörényi tanárnő nem nagyon örült, és igazgató úrnak panaszt tett, és ennek következtében eltiltottak a versenyzéstől pár hónapra, ami azért volt kellemetlen, mert akkor a vidékbajnokságot éppen megnyertem, és nem tudtam elmenni a magyar bajnokságra. Nekem nagyon kedves emlékeim vannak a Gárdonyi iskoláról, részben azért, mert a bentér mellett laktam, és hogy mentünk az iskolába, mindig az orosz laktanya mellett ott sefteltünk az orosz katonákkal, jelvényeket cseréltünk velük, meg ezt-azt. Másrészt azért, mert amellett, hogy egy elég szigorú iskola volt, tehát szigorú iskolának számított Győr városában akkoriban, talán most is, de a tanárok amellett, hogy nagyon komoly szigorral és hát következetességgel számon kérték az anyagot, meg rettentő emellett nagyon komoly emberi tulajdonságokkal rendelkeztek, és nagyon jó pedagógusok voltak. Tehát értettek a gyerekek nyelvén, tudták azt, hogy ezeket a serdülő gyerekeket, amiképpen akkor mi voltunk, hogyan lehet kordába tartani, és a tanulmányukat a figyelem felé irányítani, ugyanakkor elengedni a pórázt akkor, amikor egy eplőt, amikor épp a gyerek tombolni akar, és az bizonyos határok között tudja tartani. Nem volt könnyű, tehát elég eleonosztály voltunk, sok fiú volt, de nekem rettentő kedves emlékeim vannak az iskoláról. Boros Csaba, 1969. Egy rocktörténeti helyszínen vagyunk most, hogyha mondjuk az én pályafutásomnak bizonyos részeit rocktörténetek lehet nevezni. Én 69-től jártam ebbe az iskolába, hogyha jól számoltuk ki Miki a dátumot. Hogy pontosan meddig, azt nem tudom, azt szerintem 76-77-ig, és ez volt a mi tornatermünk. Azért jöttünk ide, mert életem első koncertjét az akkori Speed nevű együttesemmel itt adtam. De az első koncert az valójában a kamera háta mögött abban a sorokban történt, és azt hiszem, hogy 8-asok voltunk akkor, és állatilag nem tudtunk zenélni, ez volt a dolognak a lényege, de az akarat nagyon bennünk volt. És akkor nekem volt egy bolgár gyártmányú Orpheus basszusgitárom. Hangtechnikai berendezés az nem nagyon volt akkor, hanem a szüleinknek a rádióit kértük el. Emlékszem, a apukámnak volt egy kiváló Videoton gyártmányú, már nem tudom, hogy melyik fajta, de ilyen lapos rádió, és azt hoztuk le, és a Győri Péternek, aki ugyancsak osztálytársam volt, a bátyja, a nagyon híres Dióda nevű diszkos adott egy-két berendezést, és akkor ide berendeztük, itt színpadot cipeltünk, vagy dobogókat cipeltünk le ide, meg mindenféle dolgokat, mert végül is az igazgató úr
ugye a Pintér igazgató úr akkor engedélyezte ezt a koncertet, és a Deák Tamás barátommal, akivel a Bartók Béla után együtt laktunk, egy házban laktunk, szerveztük ezt a koncertet, és iszonytató fénytechnikai elemek voltak, tehát olyan fajta fantasztikus stroboszkóp, ami egy villanymotorra szeret kis lapát pörgött körbe, és itt villogott föl alá, szóval állati volt. Arra emlékszem, hogy nagyon, de nagyon izgultunk itt a koncert előtt. Igazán nem lehetett zenének nevezni, szerintem így utólag belegondolva ezt a produktumot, de az osztályokat lehozták ide, és padokat raktak így sorba, és akkor leültek ide a gárdonyis tanulók, és egyszer csak nyílt az ajtó, és Pintér István igazgató úr besétált, ilyen házi köntösbe jött le, emlékszem rá, és ilyen házi papucsba bejött, és így nagyon mortosan nézett, akkor mindenki megijedt, mert ő elég komoly tekintéllyel rendelkező ember volt mind a diákok, mind a tanárok körében, és akkor nézett, senki sem tudta, hogy mi lesz a reakció, ez körülbelül olyan esemény lehetett, mint mikor a Tanú című filmben Bástya Ertárs mondott valamit, és akkor végül is azt mondta az igazgató úr, hogy neki ez tetszik. Kétfajta dolgot tudok feltételezni ezzel kapcsolatban. Az igazgató úr vagy nem értett akkor a zenéhez, de ezt nem ismerem feltételezni, vagy pedig olyan jó indulatú volt, hogy ezzel kívánta az önbizalmunkat megalapozni, így aztán mindenki tapsolni kezdett, és végül is fergeteges sikerű koncert alakult ki. A második az már ezen az oldalon volt, és akkor már tudtunk zenélni. De minden ugyanúgy néz ki, egyébként teljes mértékben. Most nem tudom, hogy dicséret vagy nem, de számomra öröm egyébként. És benéztünk a szertárba, ugyanazok a magasugró lécek állnak ott, tehát az iskola képe hál' Istennek semmit sem változott. Ez nagyon erős, nosztalgikus érzés ez számomra. Meg gondolom mindenkinek, aki ide belép. Farkas Zsolt, 1973. 73-tól 81-ig jártunk ide a iskolába. Ez a pálya már akkor is megvolt, de a kollégium pályája volt, ide nem jöhettünk focizni. Mi, mint gyerekek délutánonként ide a házak mögötti pályára jártunk. Kicsit poros volt, kicsit köves volt, kicsit egyenletlen volt, de a miénk volt. De sajnos ez nem sokáig tartott, itt a város lebontatta azt a pályát, és kiszorultunk a játszóhelyünkről. Hát valamit kellett keresnünk, egy teret, ahol fotbalozunk. Ez egy lánykollégium volt annak idején, és a lányok ugye nem jártak ide lefotbalozni. Mi ezt kihasználva először csak a kapun mászkáltunk be, de hát ugye ez szemet szúrt itt a kollégium vezetésének, meg ugye a lányoknak is, kinűcsörögtek az ablakba, hülyéskedtünk, minden, tanulás nem volt ugye. Aztán persze kitessékeltek bennünket elég hamar a ajtón, és elég hosszú harc árán itt közben a igazgatóhoz küldtünk küldöttséget, talán még valami kis íromány is volt, amit itt aláírt nem tudom hány gyerek, hogy hát szeretnénk a pályát használni. Hát aztán egy kis húzavona után akkor megvolt, hogy akkor időben be volt korlátozva, hogy amikor a lányoknak vége van a tanulóidejüknek, hogy akkor jöhettünk be először. Persze aztán ezeket az időkorlátokat elég hamar túlléptük, akkor jöttek a problémák, törtek ki az ablakok sorba, akkor az időtár került fel az ablakokra a rács is talán, de gyakorlatilag ugye ezzel, hogy úgy mondjam, mi voltunk itt az első pályafoglalók az iskolából, amit ugye annak idején egyelőre csak délutánonként használtunk. Az később, amikor itt az iskolával egyesség született, akkor ugye a tornaórákat is már tudták itt tartani. Szalai Ferenc, 1997. Iskolánknak szép, nagy épülete van, és ha öregszünk, ha telik-múlik az idő, ez többnyire összemegy. Szerencsére ez a nagy épület soha nem fog összemenni, és hogy a kicsi gyerekek mennyire érdekesen élik meg ebbe a tudás szentélyébe való bekerülést, magát az egész intézménynek az auráját, mi sem bizonyítja jobban,
mint egy 1998-ban történt eset. Csóka Imolával, az ő édesapjával és édesanyjával, Máté fiammal együtt táboroztunk. Ez egy főiskolai tábor volt, ahol én kézművesként vettem részt, az Imolának az édesapja pedig a tábor vezetője volt. A tábortűz alkalmával többször mesélt érdekes történeteket. Egy aranyos Pestről ide pottyant nagyszájú kislány volt, elcsodálkoztunk érdekes történetein, tegezett, szervusz Feri bácsi, és a többi, ami ezzel együtt jár. Telt múlt az idő, ide jött hozzánk iskolába, természetesen egy idő után jó napot kívánok, ott köszönt. Egy idő után már nem Feri bácsi lettem, hanem igazgató bácsi. Jól lehet, én ragaszkodom hozzá, hogy a gyerekek Feri bácsinak hívjanak. Szóval telt múlt az idő, és egy alkalommal a nejemnek mondotta volt az ő édesanyja, hogy képzeld, mit hallottam az Imolától. Azt kérdezte tőlem, hogy mondjad, édesanya, az igazgató bácsiról azt a szobrot, ami az iskola bejárata mellett található, azt akkor készítették, amikor nem volt még szakálla. Hát ez a szobor Gárdonyi Gézáé, iskolánk névadójáért, akire csak tisztelettel és szeretettel emlékezhetünk, gondolhatunk, tanulhatunk tőle. Igen nagy megtiszteltetés számomra, hogy az Imola azt gondolta, hogy az egyenesen rólam készült szobor. De ez az egy apró kis történet arra utal, hogy egy kisgyerek, ha bejön ebbe a csodálatosan szép épületbe, ha a tanítónénik őt elkezdik átformálni óvodásból iskolássá, oly nagyjá növel minket is, mint hogyha mi méltók vagy alkalmasak lennénk arra, hogy egyáltalán Gárdonyi nyomába lépjünk, vagy ne egy Isten valaha is az emberiség története során szobrot emeljenek nékünk. A 80-as évektől formálódott az intézmény pedagógiai programja, amely az iskola új nevére is utalva a tehetségfejlesztést helyezi a középpontba. 2000-ben a győri intézmények szerkezeti átalakulásakor az Attila és a Lehel úti óvoda is csatlakozott a Gárdonyi Géza tehetségfejlesztő általános iskolához. A 2006-2007-es tanévben 641 diák jár az iskolába. Őket 47 pedagógus tanítja, hogy a gárdonyi rangját, jó szellemét, erkölcsi értékét a továbbiakban is megőrizze. Én nem azt mondom, hogy Győrben mi vagyunk a legjobb iskola, de hogy a megyében is jobb nálunk, azt bizton állíthatom. Könyvbe lábad a szemed. Nagyon kedves iskolám volt. Nagyon kedves.